cégünk főleg vízkezeléssel foglalkozik. Ez alatt kell érteni háztartási, ipari és hát ami itt főleg fontos lehet önök számára a mezőgazdasági vízkezelést. A vízkezelés úgynevezett fizikai vízkezelés, ami nagyon egyszerűen mindenféle tudományoskodást mellőzve azt jelenti, hogy nem teszünk bele a vízbe semmit, nem veszünk ki belőle semmit, pusztán a fizikai tulajdonságait változtatjuk meg. Ez azt jelenti, hogy mágneses térrel, illetve frekvencialöketekkel kezeljük a vizet, és ez leginkább a mészkő, kálcium, magnézium, karbonátú, különféle ásványanyagok és összefoglaló néven a mindenki által ismert vízkőnek a kristályosodási tulajdonságainak a változásában vehető észre. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy a lerakódások levegőanyaggá válnak és távoznak a kifolyó vízzel. A már lerakódott anyagok feloldódnak, és újabbak nem fognak képződni az állandó elektromágneses tér jelenléte, folyamatos impulzusok jelenléte miatt, és az újonnan érkező mészkőkristályok úgynevezett laza aragoni szerkezetben fognak összeállni, sokkal könnyebben eltávolítható, sokkal könnyebben elveszik, illetve elfolyik. Ami ennek a fő előnye, hogy a vízoldó képessége megnő. Ami azt jelenti, hogy több hasznos anyagot tud fölvenni, értünk ez alatt vitaminokat, hasznos ásványanyagokat, különféle enzimeket, stb. Ez ugye az első fázisa a vízkezelési eljárásunknak. Általában, nem mindig, de általában követi egy második lépés, ami az előbb említett hasznos anyagok illetve bejuttatása a vízbe. Ez az adott problémához szokta igazítani. Ez azt jelenti, hogy nagyon sokszor utána kapcsolunk második fázisként egy szűrőrendszert, ez lehet egy sima aktív szenes vízszűrő, akár, de ez mondom, ez tényleg ez változó a probléma méretétől függően, tehát ez változó, de hozzá lehet adni ezeket a különféle hasznos anyagokat, enzimeket, mikroorganizmusokat, stb. Egyszerű kézi módszere, tehát csöpögtetés, hozzáöntés, hogy egész egyszerűen fogalmazzak. Ezek az anyagok, amiről beszélek, ezek fermentált mikroorganizmusok, gyógynövénykivonatokat tartalmazó enzimek, és emiatt használjuk, hát talán elsőre furcsán hangzik ez az élővíz kifejezés, emiatt használjuk ezt a kifejezést az által megváltozott tulajdonságú egészségi szempontjából jobban hasznosítható vízre, és hát itt jön képben az állattartás, illetve a mezőgazdaságban betöltött szerepe a kezelt víznek. Hát mi eleinte főleg inkább a mezőgazdasági növénytermesztési aspektusában értünk el sikereket, illetve ott kezdtünk el vízkezeléssel foglalkozni. Több paprika kertészet, kecskeméti parkertészetben nagyon jó eredményeket sikerült elérni az elmúlt évben. Terméshozamok megnövekedtek, stb. Ezekről nem akarok nagyon részletesen beszélni, mert a honlapunkon nagyon részletes referenciák, fényképekkel, videókkal elérhetőek, akik majd érdekel, az javaslom, hogy tekintse meg ezeket. És igazából az elmúlt 1-2 évben kezdtünk el, hát főleg sertéstelepeken először vízkezeléssel foglalkozni, például Faddon. Volt egy elég sikeres munkánk, hát ha jól emlékszem, tavalyi évben történt meg ez, és ott is ugyanezeket a tapasztalatokat gyűjtöttük be, amit a növényekkel is, hogy a kezelt vizet, az egészségesebb vizet fogyasztó jószágoknak az élősúlya megnőtt, az elhullás csökkent, tehát igazából csak pozitívumokról tudunk beszámolni. Tehát a lényeg az, hogy az állatok bélrendszerébe bejutva ez a víz igazából a saját természetes védekezési mechanizmusokat, az immunrendszerüket megerősíti, ezáltal a tápanyag jobban szívódik föl, stb.
Ez a hát enzimrendszernek mondanám, segít nekik a különféle aminosavak, vitaminok, provitaminoknak a szervezetbe juttatásában, a jobb hasznosulásában, és házi kedvenceknél is hasonló jó tapasztalatok vannak, kutyák, macskák, akár nyulakra is volt már példa, hogy ott is sikerült az egészségüket feljavítani, így mondjam, és hát a tapasztalatok tényleg egyértelműen azt mutatják, hogy most már sikerült kialakítanunk egy olyan rendszert, tehát ez több év kísérletezés alapján jött létre, ami tényleg minden szempontból hasznos és igazából megkerülhetetlen, és ami nagyon lényeges, hogy most nem több százezer forintos befektetésekről beszélünk, nem egy hatalmas rendszerről van szó, hogy pár ezer, tízezer forintos dologról van szó, akár a vízkezelő berendezést tekintve, akár a következő fázist, az enzimeket tekintve. Úgyhogy én javaslom, hogy tekintsünk a honlapunkat, illetve hoztam szóranyagokat is, hát sajnos angol nyelvűek, mert múlt héten Luxemburgban voltunk egy kiállításon, és ezek oda készültek, úgyhogy sajnos csak ezekkel tudok szolgálni, de az összes kontaktunk, elérhetőségünk, honlapcímünk, telefonszámunk, stb. Megtalálható rajta, tehát akit érdekel a dolog, az nyugodtan keressen meg minket, és biztos vagyok benne, hogy fogunk tudni segíteni. Bizárban ennyit szeretném volna.